Tetkó ügyileg érdemes megnézni, üzenik nekünk a jószartetkódvan.hu. Na, Muti! Van ilyen? Tényleg, jószartetkódvan.hu. Gyerekek, most már neten nem tudsz olyat mondani, amilyen oldalon ne lenne. Ez igaz. Ez gyönyörű. Ez egyre nehezebb a doménnevet találni. Ja. Üzeni valaki, ki vagytok öregedve, én is? Igen. Nem, ez a zenével kapcsolatban ez nem igaz. Tehát, Nem az a bajunk, hogy semmilyen. Tehát, nekem is Tehát semmilyen. abból kell a legtöbb, gyerekek. Nekem is, mert én is simán leszarozok bármilyen zenét, hogyha de ezt még annak se érzem, ez semmilyen. ha valami nagyon rossz és rajonganak érte, azt megértem. Ha valami nagyon jó, igen, de ha semmilyenért... De én is semmilyen érzem. Hatalmas rajongó. Én is a semmilyenséget érzem. De ez az jó. Van, mondjad? Megvan? Jószartetkó.hu? Jószarte. Azt mondja, pancserek a szalomban. Igen. Nézzük meg. Sű, minek a keveréke ez? A szívecskék és Ez egy bébi ördög szívecskékkel. Igen. Akit látunk egy... Úristen. De ráadásul van visszeres láb. Nem, ez egy oldalt van, ott van a melle, látod? Egy ilyen süsüs gyerekrajz, de egy ilyen nagyon, tehát sárkányt jobbat rajzolt bármelyikünk. Egyébként ebben van valami bár, hogyha egy például... Nézd, egy feldarabolt sárkány, tehát nincs összeillesztve. 4 darabban van a sárkány. puzzle. Igen. Ezek ilyen kényi kanyargók, ne semmik. Ez pedig milyen? Levágott kígyó, Kígyófej. kobrafej, igen. Uff. Na jó. És a Beatles énekkel is Oda van. néz, ez valami, egy Ezt nézd meg, na ez nagyon. Ez egy ilyen... mint Repülő szív. Igen, de egy női csípő oldalán, Igen. szív szárnyakkal, a szív rózsaszín, és az van rá, hogy Sky Baby. Jaj, ez milyen Ez szellemes. glükóz, vagy mi az? Egy valamilyen Valamilyen Molekulának. Hello Kitty logónyelvvel, igen. Hát ez azért... Ezek inkább egyéniek, mint szarok. Én azt hittem, hogy ilyen elcseszett tetkók vannak itt. Na mindegy, jó.